A magyar puszta tényleg sivár és egyhangú volna? Ha nem ítélkezünk felületesen, figyelmünk jutalmául e síkvidék beavat titkaiba. Hortobágy, dicső rónaság, te vagy az Isten homloka. A magasból letekintve pompás, színes szőnyeg tárul szemünk elé. A változatos élőhelyfoltok, növénytársulások elhelyezkedését a termőréteg megléte vagy hiánya határozza meg. E néhány centiméteres szintkülönbségek több 100 méter magasból is árulkodóak. A természet cifra szőttesét egymással szorosan kapcsolódó élőhelytípusok szövete alkotja. Szikes gyepek, mocsarak, legelők, melyek az újabb keletű színfoltokat, az egykori mocsármedencékből kialakított halastavakat és telepített erdőfoltokat ölelik körül. Hív a puszta. A messzi északról érkező darucsapatok, amint megpillantják a Hortobágy folyó ezüstös szalagját, már tudják, legfontosabb vonulási menedékükhöz értek. A Kárpátokig nyúló sztyeppzóna nyugati előőrsét a Tisza és egykori mellékfolyói asztallap simaságúvá egyengedték, hordalékokkal terítették. Ez Európa legnagyobb természetes eredetű szikes síksága. A nátriumsókban gazdag szikes felszíni kisformák, a szikfenekek és szikerek a talaj felső, termékeny rétegének lemosódásával keletkeztek. A szélsőséges éghajlatot szívósan tűrő gyógynövény, a kamilla, erős illatot áraszt, és amíg a szemmel lát, foltjaival megfesti a látóhatárt. Aki gyalogosan érkezik, emberalkotta tájelemek igazítják útba. Mintegy 70 felbecsülhetetlen értékű kunhalom emelkedik ki a síkságból, mely 5 évezrede dacol az elemekkel. E kurgánokat a rézkor végének nagy állattartó nomádjai emelték fejedelmeik földpiramisaként. A sziki legelőkön a veresnadrág csenkesz fűfakadástól ősz végéig színe változásaival öltözteti a pusztát. A taposást jól tűrő, tartós aszály után is gyorsan megújuló tippan, még kiszáradását követően is értékes táplálék a rovarvilág és a növényevő emlősök számára egyaránt. Megesik, hogy a forróságban a távoli tárgyak a szemünk láttára vibráló, lebegő táncra kelnek. Egy különös légköri jelenség a déli báb űz velünk játékot. A hőséget az aszályos nyár derekán csak a puszta felett járó szellő enyhíti. De ha egy apró szikra akad útjába, a síkság egy csapásra földi pokollá válik. A felizzó száraz növényi anyagból elszabadult tűz mindent felemészt. Nyomában rohanó porördögök és tölcsérek születnek. De a pusztulás hírnökei egyúttal a megújulás előkészítői is. A kopár felszínt hamarosan elborítja a frissen zsendülő fű.
A nagytestű növényevők, a psevalszkij vadlovak, az őstulkot formázó hekkmarhák, a közelettükre szétrebbenő rovarok és a föld alól előbújó ürgék újra birtokba veszik otthonukat. Némán merengve ül az ős nyugalom e térségen. A végtelenség érzését talán a töretlen látóhatár takaratlansága adja. A táj által sugárzott harmóniát a távoli horizontba belesimuló pásztorszállások, hodályok és gémeskutak csak még jobban kihangsúlyozzák. A pásztortudomány őrzői és éltetői ma is a hortobágyi pásztorok. A jószágtartással kapcsolatos tudásuk és a régmúltban gyökerező szokásaik ma is a Hortobágy legfőbb értékei közé tartoznak. A szürke marha tartása az oszmán hódoltság időszakában Magyarország legfőbb kiviteli termékének számított. A több tízezres állatállományt messzi vásárokra hajtani veszélyes mesterség volt, amire csak a végváraknál edződött, felfegyverkezett hajdúk vállalkoztak. A 19. század közepén az egykori öntésterületek ármentesítésével a folyókanyarulatok átvágása, a gátépítés hatására a leválasztott morotvák feltöltődésnek indultak. A felszíni vízállások, legelőtavak, mocsarak összezsugorodtak, sorra készültek a gémeskutak. Napjainkban a természetes vízutánpótlást a Hortobágyi Nemzeti Park aktív kezeléssel állítja helyre, biztosítva a mocsarak vízellátását. Az évezredek óta zajló hagyományos tájhasználatnak, ember és természet harmonikus együttélésének kiemelkedő példájaként 1999-ben az UNESCO Világörökség része címmel díjazta a 80 000 hektáron elterülő Hortobágyi Nemzeti Parkot. A rónaság a természettől állattenyésztésre rendeltetett. A téli puszta szinte kiürül. Megtelnek a karámok, hodályok és pásztorszállások is a hosszú, hideg hónapokra. A pásztoroknak ilyenkor jut idejük eszközeik díszítésére, ősi jelképek élednek újjá kezük nyomán. A hidegebb hónapokban jelentős számú rétisas húzódik le északabbról, elsősorban hallal és vízimadárral táplálkoznak. A Hortobágyra két isten kéne, egy, aki szárassza, egy meg, aki árassza. Tavaszra tengerré változik a pusztaság. Böjti szelek borzolják a felszínt, az égboltot visszatükrözi a vízzel borított táj. Mindent betölt a szerelmes parti madarak, bíbicek, cankók, pólingok, gólyatöcsök és nászruhás récék hangoskodása. Közép-Európa egyik legjelentősebb madárélőhelyén közel 350 madárfajt jegyeztek fel. Számos faj hazai költőállománya itt összpontosul, ami a természetvédelmi szakemberek sok évtizedes munkájának is köszönhető. A halastavak nádrengetege rejti Európa legnagyobb, 500 párt elérő kanalasgém telepét. A jelenlegi formájában 1850 hektáros összefüggő tóegységében extenzív haltermelés folyik. Kiemelkedő vízimadárvilága révén
nemzetközileg is elismert Ramsari terület. A bőség időszakában a lármás nádi rejtek hemzseg az élelemtől. Az Európa szerte veszélyeztetett cigányréce is élelmet keres. A virágzó tündérfátyollal borított vízfelület, fehér tavi rózsaszigetei, mintha egy tündérmese díszletét adnák. Ez a fattyúszerkő kolónia fészkelőhelye. A szeptemberi szárazság felértékeli egy kis csatorna jelentőségét. Szinte menetrendszerűen követik egymást az északról érkező, vetéseken, kukoricatarlókon jól lakott, szomjas darucsapatok. Vonulásuk az ősz leglátványosabb természeti eseménye. A legnagyobb tómedrek biztonságában akár 50 000 példány is éjszakázik, hogy reggelente innen induljon táplálkozni a vetések és szántóföldek vége láthatatlan sokaságában. A Kékvércse költőállományának megőrzése kiemelt nemzetközi jelentőségű feladat. Az utóbbi 15 esztendőben a költőpárok száma megduplázódott. Az akár több ezres kékvércse csapatok az alkonyati repülés során húzódnak be a síkvidéki erdőkbe, facsoportokba. Mire leszáll az est, ismét elcsendesül a táj. Az ég és a föld találkozását semmi sem töri meg a sík horizonton. Az égismeret fontos szerepet töltött be az ősi nomádok és a máig itt legeltető pásztorok mindennapjaiban és mítoszaiban. E hagyományok fényében 2011-ben a Hortobágyi Nemzeti Park nemzetközileg jegyzett Csillagos égbolt park címet kapott. A vízi világot a felújított Halastavi kisvasúttal fedezhetjük fel. Az 5 kilométeres símpályát követő tanösvényével, információs tábláival és kilátótornyaival igen népszerű az ökoturisták körében. A Hortobágy folyó partján elterülő Hortobágyi Vadaspark tágas kifutóival az ember megjelenése előtt ezen a tájon élő állatfajokat, illetve a védett területeken ma is élő vadállatokat mutatja be. A 9 lyukú híd szomszédságában a hortobágyi csárda kiállítás helytörténeti érdekességeket mutat be. A Pásztor Múzeum pedig a pásztorkodás és a pusztai életvilágát. A folyó nyugati oldalán a Pusztai Állatparkban a régi magyar házi állatfajtákat, Mátán pedig a történelmi ménest tekinthetik meg és pusztai fogatozáson vehetnek részt. A vendégek a Tiszatavi vízisétányt és tanösvényt a Poroszlóról induló csónakokkal közelíthetik meg. A közel fél évszázada szerencsés csillagzat alatt megszületett Hortobágyi Nemzeti Park legfontosabb feladata, hogy megőrizze az egykori sztyeppvilág természetes képét és a vadon élő állat- és növényfajok sokszínűségét, élőhelyeik változatosságát, harmóniában a hagyományosan pásztorló legeltetéssel, tájhasználattal. Ez az a hely, ahol a természet és az ember harmonikus együttélése
a biológiai sokféleség őrzőjévé nemesült.